Elérkezett az ősz, és elérkezett az időpontja annak, hogy vissza kell adnom a Honda CL500-at, amit erre a szezonra kaptam. Ha még emlékeztek, akkor április közepén hoztam el a Hondától ezt a motort, egész szezonban használhattam, és most itt van október vége, és vissza kell vinnem, sajnos, és ezt őszintén mondhatom, hogy sajnálom, hogy vissza kell vinnem, hiszen ez egy nagyon jó kis, hétköznapi, mindenre is használós motor. És ahogy már korábban említettem is, használtam is mindenre egyébként, de akkor nézzük, hogy mik a tapasztalataim így unblock az egész szezonról. Nagyon jó kis élményeink voltak, mentem mindenfele, túrázgattam is rövidebbeket, nyilván hosszú túrára nem ezt választottam, de nagyon szerettem használni a városban, illetve így a lakóhelyünk környékén ide-oda motorozgatni. És a gyerekeim is nagyon szerették, hiszen őket is vittem mindenfele, lovasedzésre, táborba, külön órára, felültek hátra, és már mentünk is. És hogy mit kell róla tudni, ezt a Honda CL500-at, ezt a 60-as, 70-es évek CL modelljei inspirálták, amikor is hasonló scrambler stílusú motorokat építettek az emberek, és ennek egy továbbfejlesztett változata, ennek a stílusnak, ez a scrambler, ami egyébként mostanában kezd bejönni újra a divatba, ezért is láthatjuk, hogy a legtöbb márka próbál valami hasonló stílusú motort megalkotni. És egyébként a fiatal korosztálynak ez szerintem nagyon bejön, már csak azért is, mert teljesen alkalmas arra, hogy még innen erről az egyszerű formáról egyedire alkossák, illetve a saját ízlésüknek megfelelően módosítsák. Akár fényezéssel, akár különböző kiegészítőkkel, amik egyébként a Hondának a palettáján is számtalan található ehhez a modellhez. Ahogy már arról volt szó, ez a soros kéthengeres blokk, ami 471 köbcentis, ez már ismerős lehet a CMX 500-ból, amit 2018-ban dobtak piacra. Ez lett egyébként azóta a Honda legtöbbet eladott custom modellje. Ugye egy kis bobberről van szó, ami nagyon népszerű lett nem csak a kezdők, hanem például az alacsonyabb lányok körében is. De egyébként én is nagyon imádtam, amikor nálam volt teszten az a motor. Ezen a scrambleren rengeteg minden köszön vissza a CMX 500-ról, például a tanknak a formája, ugye említettük a blokkot, hogy ugyanaz, és például a műszerfal is ugyanaz, mint a CMX 500-on, ez a kis kerek, 10 centis, és egy csomó hasznos információt mutat. Láthatjuk rajta a kilométeráráson kívül a benzinfogyasztást, a sebességi fokozatot, mutatja a pontos időt, illetve mutatja a fogyasztást is. Külön trip A és trip B is van rajta, és külön a két túrának a fogyasztását is mutatja. Nekem most egyébként 3,2 litert mutat. Annyi volt a legutóbbi motorozás óta a fogyasztásom. Megmutatom, hogy indul a CL500. Ugye el kell fordítani a kulcsot, és nyomjuk a gombot. És akkor mutatom, hogy milyen jó kis hangja van egyébként, jó kis dübörgős. Nekem legalábbis tetszik. Látszik a két fogó egybe van építve, és ezt beburkolja ez a alumínium színű. Szerintem nagyon jó hangja van. Ha nektek is tetszik, akkor írjátok meg hozzászólásban. De akkor is, hogyha nem tetszik. És újabb kérdés, hogy miért ég mind a két index.
Egyébként a CL500-on van ez az automatikus vészvillogó, ami azt jelenti, hogy ha vészfékezés történik menet közben, akkor automatikusan bekapcsol a vészvillogó, hogy a mögöttünk jövő észrevegye, hogy valami probléma van, és ez azonnal kikapcsol, ahogy a motoros meghúzza a gázt. Nekem ezt egyébként nem kellett kipróbálnom, vagy legalábbis nem tudok róla, hogy bekapcsolt volna menet közben. Azt kell mondjam, hogy elfogadnám a garázsomba így állandóra, mert teljesen jól hozzászoktunk, a gyerekek élvezik a házutazást, bár most is hívtam a fiamat, hogy jöjjön velem motorozni, de azt mondta, hogy nem ül fel mögém, csak akkor, ha ő vezethet, akkor jön. Az pedig most még egyelőre nem lehetséges, mert hogy még csak 12 éves lesz egyébként most vasárnap, úgyhogy még jogosítványa nincsen, csak önbizalma. Szóval ez a CL500, ez egy szerintem legalábbis egy elég jól kitalált motor, főleg, hogyha kezdő motorosokra gondolunk. Mivel 471 köbcentis motorja van, ez bőven belefér az A2-es kategóriába. Szóval ilyen kezdőknek teljesen praktikus, testhez álló, alacsony az ülése, 79 centi, ha jól emlékszem, és most itt előre menjek. Csak nem jön szembe senki. És emiatt nagyon jól leér a lába annak is, akinek nem olyan hosszú, mint nekem. Még mindig indexelek. Az index visszatolást azt még mindig nem sikerült megszoknom. Valamikor a 60-as években volt már a Hondának egy CL nevű modellje, ami szintén egy ilyen Scrambler típusú motor volt, ami az akkori kornak a nagy divatja volt, és ennek a gondolatnak a mentén haladtak tovább, és készítettek most így a 2020-as években egy hasonló változatot, abból a motorblokkból, amit 2018 óta már ismerhető a CMX 500 Rebelből, illetve ugyanez a motor van a CB 500-ban és a CBR 500R-ben. És ezt a motort egyébként nagyon kedvelik a vásárlók, mert nagyon jól be van hangolva, és habár ugye én többször is panaszkodtam rá, hogy a váltó rángat, és a motorfék nagyon erős, és mindenféle problémám van vele. A blokkot úgy hangolták be, hogy minden sebességtartományban tök jó rugalmasan lehet vezetni. Tehát tényleg arra egyébként nem lehet panasz, szerintem nagyon jól gyorsul. Bár ha meg a férjemet kérdezzük, akkor ő nem ezt mondaná. Ő azt mondja, hogy neki nem tetszik az a motor. Nem tudom miért. Nekem tetszik. És hát ugye valószínűleg az is egyébként a különbség kettőnk között, hogy ő a nagy motorja mellett évek óta egy robogóval jár, egy 125-ös robogóval, és ő neki az teljesen kielégítő modell, ez a Yamaha Center 125. Én viszont mindig úgy voltam vele, hogy a nagy motor mellé sem szeretnék robogót, hanem inkább egy ilyen kisebb fajta, kényelmesebb, hétköznap is rugalmasan használható motor alapú motort szeretnék, tehát amin úgy ülök, mint egy motoron, mint ahogy ezen a motoron is. És szerintem nekem ezért jött be nagyon ez a Scrambler, mert ennek aztán tényleg motor alapja van, és teljesen jól lehet használni a hétköznapokban. Ami a robogóval szemben hátrány lehet, hogy például ennél a CL-nél nekem folyamatosan a lábszáram tiszta kék meg zöld, mert a lábtartók valahogy pont ott vannak elhelyezve, ahol leteszem a lábamat, amikor megállok vele. De megszoktam, hogy kék a lábam, és egyébként élvezem. Tehát ennek ellenére nagyon szeretek vele motorozni.
A lábtartó magassága az nekem egyébként teljesen kényelmes helyen van, meg úgy az egész üléspozíció, ami annak is köszönhető, hogy a kormánya egy picit meg van emelve, tehát nem kell nagyon lehajolni hozzá. És ezért egy ilyen egyenes testtartású pozíció van rajta. Viszont extraként lehet hozzá kapni vastagabb ülést is, pont a magasabb sofőröknek, de én azt gondolom, hogy nekem például az nem lenne kényelmes, mert akkor pont, hogy lejjebb kellene hajolnom a kormányhoz, és az nem lenne olyan jó. Tehát akkor lehet, hogy megfájdulna rajta a derekam. Az ülés pozíciója az nekem tehát nagyon kényelmes, én nem szeretnék rá vastagabb ülést. Az ülésnek a bevonata is teljesen jó, nagyon jól tapad rajta a farmer, most is farmerban vagyok, nem csúszkál, hátul a gyerekek se panaszkodtak rá, hogy csúsznak, ott is kényelmes. Igazából egy kicsit ilyen kemény az ülés, de én jobban szeretem a motorokon a kemény ülést, mint a túl puhát. Visszatérve a Scrambler stílushoz, a Scrambler az egy olyan motor, amit mindenki a saját stílusára, a saját egyéniségére szabhat. Ezt egyébként a Honda mérnökei is kihangsúlyozzák. Ez abból is látszik, hogy egyébként 3 csomagban árulják ezt a motort, és egy csomó gyári kiegészítő van hozzá. Most nem emlékszem fejből az összes csomagra, de lehet hozzá kapni flexit, markolatvédőt, magas sárvédőt, ezt a puha oldaltáskát, ami nekem is fent van, ezt én nagyon szeretem, nagyon praktikus, de lehet hozzá kapni túradobozt is. Mivel a Scramblerekkel eredetileg versenyeztek, ezért a sportos kinézet is a stílushoz tartozik, amit pedig például ezen a modellen az első telóharangok jelentenek, de extraként lehet hozzá kapni rajtszámtáblát és hozzá rajtszám matricát is, illetve hát ugye a magas első sárvédő is a sportos szerepes stílus hangsúlyozza. Ami nekem nem annyira tetszik, az, hogy nagyon vékonyak a markolatok. Én nekem hiába mondják, hogy ez egyébként jó gumírozott, és nem csúszik rajta a kezem, tehát ebből a szempontból nincsen vele probléma, és lehet hozzá kapni markolatfűtést is, viszont nekem valahogy így begörcsöl a tenyerem, hogy ennyire így szorítanom kell a markolatot. Van nekem kényelmesebb. Itt honnan lehet látni, hogy jön valaki? És ami még nem tetszik, az az, hogy a tükör az időnként így lepörög, és akkor menet közben befordul, és nem látok hátra. Szóval azt valószínűleg meg kellene ragasztani, hogyha a sajátom lenne, akkor valószínűleg valami csavar ragasztóval beragasztanám. Ugyanaz a kerek műszer van rajta, ami egyébként a CMI 500-on is. Vala kilométeren kívül mutatja a sebességfokozatokat, és mutatja az üzemanyag állást is, mutatja az üzemanyag fogyasztást is. Ráadásul van A és B túra mérés lehetőség is. Na, hol vagyok megint? Már emlékszem, csak nem fogok tudni hazatalálni. És külön mutatja az A és B tripnek a fogyasztását is, ami szintén tök hasznos, ja, meg az összes, tehát az összes megtett kilométer alatti átlagfogyasztást is mutatja. Meg természetesen az órát, mármint az időt is. Érződik, hogy
hogy az utolsó jó idők egyikében vagyunk, mert viszonylag sokan motoroznak. És most van az, hogy ahogy lemegy a nap, be fog fagyni a senki. És még a műszeren az indexek a visszajelzője is látható, ami mind a két irányba külön mutatja az irányt. A tankja az szintén ugyanaz a 12 literes tank, ami a CMX 500 Rebelen van, és nagyon jól néz ki ez a fekete tankbetét is rajta, ami szintén a sportosságot mutatja, illetve az a jelentősége, hogyha az ember állva motorozik, akkor meg tudja szorítani a tankot. Nekem mondjuk állva nem annyira kényelmes, hát így egy kicsit le kell hajolnom a kormányhoz, de szerintem az ilyen túramotorokon eleve. Tehát, hogy ez így van. Ezt inkább szerepen kellene kipróbálni. Az átlagfogyasztás az olyan 3,6 liter. Nekem volt olyan, amikor 3 litert fogyasztott. Igaz, az a csigatúra volt, amikor a csajokkal elmentem. Szerintem olyan 50-60 km/h volt az átlagsebesség, úgyhogy ott szinte visszatermelte a benzin. De hogyha kiszámoljuk, hogy 12 literes a tank, és mondjuk 3,6-ot fogyaszt, akkor egy ilyen 300 kilométert el lehet menni a motorral. Tankolástól tankolásig, úgyhogy azért ez elég baráti. Ha jól emlékszem, a motor súlya üzemkészen 197 kg, ami azért elég könnyű, szóval tényleg a kezdőknek is ideális lehet. És így aztán nagyon könnyű kezelni, nem csak motorozni vele, hanem például, hogyha otthon a garázsban kell tologatni, akkor az például nagyon ideális. Egyébként pont a Hardyhoz, ha össze akarnám hasonlítani, akkor hát igen, az 340 kg körül van. Tehát azért egy kicsit könnyebb vele bánni. Ezért is van az, hogy legtöbb esetben, amikor így menni kellett valahova, akkor nyilván nem a Hardyt veszem elő, már csak azért is, mert előrébb állt a garázsban a Scrambler, pontosan ezért, hogy hétköznapi használatra sokkal ideálisabb, mert nem menjek arra, mi van. Tudom? Nagyon sokan vannak motorral most. Scramblernek az egyik jellemzője az, hogy amellett, hogy városban, illetve országúton jól használható, mellette egy kicsit terepes, ezért is van, hogy viszonylag hosszúak a rugóutak, és például ennek a CL500-nak is bütykőgumiai vannak, ami ilyen enyhébb terepben teljesen alkalmassá teszi. Ezen kívül ABS-szel van felszerelve, ami úgy van beállítva, hogy ne csak az aszfalton, hanem a földúton is végezze rendesen a dolgát, tehát ne csúszson meg a motor egy könnyen. Egyébként a Hondának ez a blokkja annyira népszerű lett, hogy ugyanezt található meg a CB500-ban is, illetve a CBR 500R-ben is. Ez a 471 köbcentis blokk, 34,3 kW teljesítményű, ami 46,6 lóerőnek felel meg, ami pont elég ahhoz, hogy kényelmesen motorozgassunk vele, A2-es jogosítvánnyal is akár. Nektek tetszik ez a motor? Elfogadnátok? Én elfogadnám.
írjátok meg hozzászólásban. Remélem az elmúlt fél év alatt mindent sikerült átadnom a motorral kapcsolatban, amiket tapasztaltam. Remélem nem maradtak kérdőjelek, de ha mégis, akkor írjátok meg hozzászólásban. És hogyha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, és kövessetek be. Sziasztok!